To act according to the applicable standard of conduct. Ahogy az adott helyzetben elvárható. To mutually cooperate. Kölcsönösen együttműködve eljárni. Prohibition of the abuse of rights. Joggal való visszaélés tilalma. The contract must be construed according to the generally accepted meaning of the words. A szavak általánosan elfogadott jelentése szerint kell értelmezni. Doctrine of good faith and fair dealing. A jó hiszeműség és a tisztesség követelménye. Unless a stricter requirement applies. Ha csak a törvény szigorúbb követelményt nem támaszt. Contract against public policy. Közérdekbe ütköző szerződés. To fall below the required standard of conduct. Nem úgy jár el, ahogy elvárható. To establish tenancy. Haszonélvezetet alapít. Fee simple title. Tehermentes tulajdonjog. To obtain the profits and bear the costs. Szedi a hasznait és viseli a költségét. To freely dispose of the real property. Szabadon rendelkezhet az ingatlanról. To offer as collateral. Biztosítékként felajánlhatja. May establish any encumbrance. Bármilyen terhet létesíthet. Land and improvements thereon. Föld és felépítmények. The contract is within a statute of frauds. A szerződést írásba kell foglalni. And shall be countersigned by an attorney at law. És ügyvédnek kell ellenjegyezni. Or shall be notarized. Vagy közjegyzői okiratba kell foglalni. The formal requirements pertaining to the pre-contractual agreement. Az előszerződésre vonatkozó formai követelmények. Acquire title of ownership for consideration. Ellenérték fejében tulajdont szerez. Formal requirements of the contract. A szerződés formai követelményei. Despite his ability to do so. Annak ellenére, hogy meg tudná tenni. Fails to fulfill his obligations. Elmulasztja teljesíteni kötelezettségeit. Expression of the mutual consent. A szerződéses akarat kölcsönös kifejezése. He who first entered into possession. Elsőnek birtokba lépett személy. He who acquires ownership in reliance upon a land register. Ingatlan nyilvántartásban bízva tulajdont szerez. To the extent of the value of the real property. Az ingatlan értékének mértékéig. Mistake of a material fact. Lényeges kérdésben tévedni. Enforce the contract before court. A szerződést bírósági úton kikényszeríteni. Acquisition through adverse possession. Tulajdonszerzés elbirtoklás útján. Conditions of the partitioning of joint ownership. Közös tulajdon megszüntetésének feltételei. Voidability due to the gross disparity between the value and the consideration. Feltűnő értékaránytalanság miatti megtámadhatóság. Damage in excess of the liquidated damages. A kötbéren felül felmerült károk. The parties shall act in good faith and fairly. A felek jóhiszeműen és tisztességesen kötelesek eljárni. Unless otherwise specified by legal rules. Ha csak a jogszabály másként nem rendeli. Unless otherwise agreed upon by the parties. Ha csak a felek eltérően nem állapodnak meg. He demands that he refrain from something. Követeli, hogy tartózkodjon valamitől. Rightful conduct. Jogszerű magatartás. Easement per se may not be transferred. A szolgalom önmagában nem ruházható át. Despite his ability to do so. Annak ellenére, hogy képes volt rá. Failed to exercise rights. Nem gyakorolta jogait. Material condition. Lényeges feltétel.
Condition deemed material by parties. A felek által lényegesnek minősített feltétel. Induce the other party into the contract. Rávenni a másik felet a szerződéskötésre. Challenging the contract due to misrepresentation. A szerződés megtámadása megtévesztés miatt.